dicsértessék. Peda Matador. Na, erről a Matadorról minden is eszembe jut, de robogó, ilyen libakergető, biztos, hogy nem jutna az eszembe, hogyha valaki fölhívna telefonon, hogy te, van nekem egy Matadorom. Hú, egyből még annó a szocializmusba volt, ilyen Matador, ilyen hintőporos flakonba vagy csomagolásba árulták, az gyerekek az mindenre is jó volt, tehát ilyen általános rovarírtóként lehetett megvásárolni, arra aztán volt a szúnyog, bogár, csótány, tetyű, bóha, mindenre is jó volt. Gondolom, nem elnevezés, ez a Peda Matador is erről kapta, vagy mi ehhez akarták valahogy kapcsolni, hogy ez mindenre is jó. Ha akarsz, azzal el tudsz menni a boltba, ha akarsz, fel tudsz vele menni a Mátrába, dőtögetni, tehát ez a Matador, ez mindenre jó, mint ahogy az általános rovarírtó is, kutya, macska, patkány, bóha, mindent is kipusztít, természetesen ez aztán végképp nem igaz. Na, őkelmét hoztuk egy idősebb úriembertől, aki ugye elmondta nekünk, hogy ez már bizony volt javítva, itt meg ott meg amott, ilyen helyi kopogóknál, ilyen mekelekeknél volt, és itt már aztán cseréltek nála akkumulátortól kezdve a gyújtás elektronikán, magyarul CD-in át új karburátort kapott, új hengert, új dugattyút, meg van mókolva, hengerfej, minden is jó. Csak azt nem értem, hogyha mindent kicserétek, mondjuk ezt a berúgókart már meddig tartott volna egy 1500-as, 2000 forintos tétel, mert ez aztán önindítózásra se indult be, se berúgó karozásra se, tehát sehogy az Úristennek nem tudták eme motor binyiglit beindítani. Hát na, így jár az, aki felkeresi itt a helyi megmestereket, aztán csak locsoljuk rá a pénzt, hogy már mindent kicserélünk az első keréktől kezdve a hátsó tanksapkán keresztül, mindent is kicserélünk, és a végeredmény nem jó. Még mindig nem jó, és akkor jövök én, ismét, hogy ami már agyonra van mókolva, azt eltolják ide, és akkor mókoljam meg úgy, hogy működjön, de ugye mindenbe is bele van már piszkálva, hát ilyeneket kurvára nem szeretjük, tehát nem értem a reációt, hogy még kell elvinni a kopogóknak, amikor az se nem szakmája, se nem, nincs neki célszerszámja, meg semmilyen nincsen. Most az egy dolog, hogy annak idején a Komárt, meg a Java Mustangot esetlegesen meg tudta javítani, érted, be tudta állítani mit tudom én, a megszakító hézagot, vagy kibírta pucolni a karburátort, bla bla bla. Ez már azért nem egy Komár, tehát itt a automata szívató az nem úgy működik, mint a Java Mustangnál, ugye, hogy az úszót elkezdjük azzal a pöcökkel lögdösni, és akkor ugye megemelkedik az úszóházba maga az üzemanyag szint, ugye itt egy elektromos, bimetálos automata szívató mukszik, tehát na, nem egy kategória 2, de ugye nem kell azért elszállni ettől, nem egy nagy durranás ez, de nem az, na, nem az. Meg már Pista bácsi is megöregedett, érted, már butul, mint ahogy én is butulok, ugye mindenki, ahogy öregszik, úgy butul, de hát nem kell ennek már nekifogni, mert többe kerül a hús, mint a leves, tehát előbb-utóbb mindenképpen úgyis itt, vagy valami más motorkerékpár szerelőnél fog kikötni, tehát teljesen fölösleges köröket futtok, nem tudom miért, de ti dolgotok. Na, úgyhogy hosszú kilódás után itt Pista bácsi Marini nem bírta megcsinálni, hozzánk elhozták, hát nem sokáig tartott, mert nem egy nagy durranás az a motor. És jár, érted?
mondjuk nem tudom, hogy megkelek, amikor ugye a hengert meg a dugattyút cserélte, hogy mit csinált, de viszont itt nem sokáig járt ez a motor, de már ömlik belőle a motor olajocska. Hát na, ezzel nem tudom, hogy mit fogok tudni kezdeni, mert ugye én általában mindig ezeket a mocorgókat fogom, széthúzom és előről kezdem az egészet, akkor tudok rá garit adni. Ugye az a lényeg, vagyis nem az a lényeg, hanem ugye azt hiszem el, amit én csinálok, és sajnos itt ugye lehet látni, hogy engedi az olajat, hát de rám ugye csak az volt bízva, hogy a motor kecske az múkodjon, és tessék, lássék, múkodik is, és nem vettem bele se új akkumulátort, se új CD-t, se új karburátort, semmit sem vettem hozzá, gyerekek, és a motor, kerékpár működik. Na, hát ilyet kell vásárolnom, már biztos, de hát az nem egy nagy tétel. Ja, meg hát, na ha már itt van, akkor ugye kicseréltük az első hátsó fékekbe ugye a fék folyadékot, meg a szaki ide a blokkfelfogató, ugye blokkot, illetve a vázat itt összefogatja itt egy tengely, hát erre az 1.25-ös menetre ő bizony rátekerte a normál menetű önzárós anyát. Hát na, még jó, hogy csak a végére tudta felkapatni, csak ott baszta el a menetet, ugye levág belőle 3 mm, újra vág a menet, ugye megújításképpen, és akkor kerestünk hozzá egy odavaló anyát, és az lett fel lett kapatva, össze lett húzatva, mert ugye összesen volt húzva, ezáltal ugye 2 nyomon haladt eme kecske. Úgyhogy, na, röviden ennyi. Szóval nem kell itt megkelekekhez fordulni, szerintem már többe kerül a hús, mint a leves. Jó? Na, ennyi. Sziasztok!